Ha hifista vagy, nagy valószínűséggel imádni fogod ennek a készüléknek a hangját. De ha hifista vagy, akkor lehet, hogy nem fogod kedvelni, nem fog bejönni ennek a készüléknek a hangja. Mi van? Hát az van, hogy Istennek hála, megint egy olyan hifi cucc került az utamba, ami megér egy misét, egyet, akár több százat is, de egy tesztvideót mindenképpen megérdemel. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a Hifi Daily csatornát látjátok, és ebben a részben erről az RME Adidac 2 FS DAC és fejhallgató erősítőről fogunk beszélni, és talán a végére az is kiderül, hogy ha DAC-ok terén valami komolyabb dologban gondolkozol, akkor ez a csudamasina lesz-e az ajtó számodra a magas szintű zenehallgatás világába, vagy egy másik bejáratot keresel. Akkor lássuk! Lehet, hogy valakinek az RME név furcsának, netán ismeretlennek hat, hiszen az RME Audio nem tartozik a klasszikus hifi gyártók közé. Az RME egy német, professzionális audio termékeket gyártó és forgalmazó cég, amely ebben az iparban már több mint 20 éve igen-igen sikeresen működik. Nagyon sokan szeretik és használják a termékeiket a Pro Audio vonalon. Ilyetén az RME Adidac 2 FS tulajdonképpen a stúdiós világ szülöttje, onnan jön, de ettől nem kell megijedni, hiszen ezt a készüléket kifejezetten az otthoni hifis felhasználásra szánták. Ebbe a mai tesztalanyunkba egy AKM4493-as DAC chipet építettek. Egyébként ez az újabb verzió, ami tavaly, illetve 2019-ben jött ki, mert az első verzióban még az AKM4490-es DAC szerepelt. Természetesen ebben az újabb változatban bütykölgettek még ezt-azt, és a cég szerint egy kicsit megint javult a hangzása. Ha megnézzük az előlapot, akkor találunk egy 6.3-as és egy 3.5-ös jack fejhallgató kimenetet, és egy nagyon szép kis IPS kijelzőt, ahol a raklapnyi beállítási lehetőségeket tudjuk levezényelni. A hátlapján megkapjuk a szokásos digitális bemeneteket, tehát az optikai, koaxiális és USB bemeneteket. Az analóg RCA kimeneten kívül kapunk még egy XLR szimmetrikus kimeneti lehetőséget is. Ja, és hát a legnagyobb zsugát még nem is mondtam, hogy van hozzá távirányító. Nálam DAC és fejhallgató erősítő választás ügyben ez perdöntő jelentőségű, mert én kanapéról hallgatom a zenét, tehát nálam ez létszükséglet. Tehát mindenünk megvan, ami az igény szerinti felhasználást illeti. Na de ugye milyen a hangja? Először a nagy rendszerbe bekötve hallgattam meg, ahol egy Bluesound Note 2i volt a forráskészülék, amit egy coax kábellel kötöttem össze az Adi 2-vel, amit egy RCA analóg kábellel, az Audiolab 6000A erősítőmmel, a hangfalak BMW 602 S2 voltak. És olyan DAC-okkal tudtam összehasonlítani, mint a Chord Mojo, vagy a kiváló magyar audio cég a Hídnek a zászlóshajó DAC-jával, a Híd Obeliskkel. Illetve a Questyle CMA12 Master DAC és fejhallgató erősítővel. És nyilván a Note 2i-ben és az erősítőben lévő DAC-ok mindig kéznél vannak. Természetesen a fejhallgató erősítő részét is górcső alá vettem a HiFiMan Sundara és a Kennerton Odin nyitott fejhallgatók segítségével. Mert hát tulajdonképpen ez az RME Adidac 2 FS hogy szól? Jól szól? Nem volt szerelem első hallásra.
Sőt, megmondom őszintén, hogy első nap, amikor bekapcsoltam, az csúszott ki a számon, hogy ez mi? Úgyhogy kellett egy kis idő, amíg felépült köztünk a kapcsolat. Egyébként DAC-ok esetében ez mindig nehezebb történet, mert nem annyira nyilvánvaló a hangkarakterük, mint egy hangfalnak vagy egy fejhallgatónak. Úgyhogy tanácsos némi időt hagyni a meghallgatásra. De aztán, ahogy tácba vittem, és meghallgattam vele mindenféle fajta zenét, összehasonlítottam más DAC-okkal, egyszer csak a hangjával kapcsolatban egy szót kezdtem el ízlelgetni. De még kissé bátortalanul magam elé suttogtam csak. Most, hogy már több mint 2 hónapja használom, bátran világgá kürtölöm, hogy ez a DAC számomra fantasztikusan szól. De miről is van itt szó? Ez a DAC azt a szót, hogy hi-fi, komolyan veszi. Ugye a hi-fi, angolul hi-fi, a high fidelity-nek a rövidítése, magyarul nagy hűségű, teljes hűségű zenei visszaadást jelent. A honlapjukon egyébként le is írják, hogy ennek a készüléknek a megalkotásakor alapvető céljuk volt, hogy a legélethűbben, legpontosabban adják vissza, amit az előadó a zenében megálmodott. Semmit sem hozzátéve, de semmit sem elvéve belőle. Jelenthetem, ez itt megtörtént. Ennek eredményeképpen az első szembeötlő dolog a hangjában az a tisztaság és a csend. A tisztaságot úgy értem, hogy érthető. Tehát a kommunikációs szándék, az üzenet abszolút átjön, fogod az adást. És ezt nagyon jól megtámogatja a csend a zenében. Tehát, hogy nulla alapzaj van. Ez külön élményszámba ment nálam. Bármikor, amikor átváltottam erre a DAC-ra, szinte ez volt az első, amit meghallottam, hogy tök csönd van a zenében. A fő sajátosságok közé tartozik még az Adi 2 hangjában, hogy gyönyörű széles hangszínpadot csinál. Egy kicsit megemeli feléd a zenét, élén a közepével, ami így előtérbe kerül, és így kristálytisztán, kifejezően fog megszólalni. Ezáltal az egész hangzásában van egy végtelen közvetlenség, ami zabálnivaló tud lenni. Ha meghallgatjátok a bájos Simone Kopmayer énekesnő Emotion című albumát, ott az énekesnő nem csak rád néz, rád mosolyog, hanem szinte az öletbe ül, és úgy búgja a füledbe a dalt. Imádnivaló. Aztán mesterien hozza a zenei részleteket, de ezt nem túláradó, zavaró módon, hanem finoman, lazán közli veled az információkat. És ezek a részletek mámorítóan végig a rendelkezésedre állnak, legyen az bármilyen sűrű vagy összetett az adott zenei darab. Na most, aki ezen a ponton azt gondolná, hogy akkor ez biztosan egy stúdiós, hideg, steril hangú DAC, annak azt tudom mondani, hogy az én rendszeremben nem szól se hidegen, se melegen, hanem jól szól, vagyis helyesen. Ugye benne van a szóban, helyén van minden. Az embernek olyan érzése van, hogy igen, így kell szólni az adott felvételnek. Na persze, ez mind nagyon szép és jó, de a nap végén mindig az a lényeg, hogy egyébként jó vele zenét hallgatni. Hát az Adi 2-vel nagyon jó. Amióta használom, folyamatosan vigyorgok, mint a vadalma a szekrény tetején, és még egy újdonság a hangjában számomra az a természetesség. Nem erőlködik, nem viselkedik a jelenlétedben, hanem mint egy gyerek. Csak vidáman játszik, egyszerűen létezik. Természetesen emellett még benne van a pakliban az ízlés kérdése, tehát hogy ki milyen hangzást szeret. Mert ugye van a hifinek egy másik hangja is, mondhatnánk egy másik iránya, amikor megszépítik a zenét. Egy kicsit kerekítik, egy kicsit gazdagítják, alakítják, egy kicsit torzítják. És ezáltal létrejön az úgynevezett adott mértékben, az úgynevezett klasszikus, melegebb, simogatóbb hangzás. Ez nem rossz vagy jó, hanem egyszerűen ki mit szeret. Ki milyen gondolat mentén tervezi meg az adott hifi készüléket. Na most akinek a füle erre a kvázi csomagoltabb hangzásra van ráállva, annak lehet, hogy elsőre nem fog tetszeni az Adi 2 hangja. Nekem személy szerint abszolút betalált. Én ezt szeretem. Az arányos, pontos, de élvezetes hangot. Mint egy láthatatlan tolmács, úgy közvetíti felém a zenét.
Emlékszem, megmaradt bennem az élmény még 94-ből, amikor elmentünk Aerosmith koncertre, még a régi MTK stadionba, ahol egy fergeteges bulit nyomtak. A koncerten az Eat the Rich című számukkal nyitottak. Egy nagy függöny volt felhúzva a színpad elejére, aztán, ahogy elindult a dal, hátul megpendültek a gitárok, középpen hirtelen szétnyílt a függöny, leomlott, berobbantak a reflektorok, a tömeg megmozdult és elindult az őrület. Amikor meghallgattam ezt a számot az Adi 2-vel, visszajöttek az emlékek. Ugyanúgy, mint a buliban. Benne volt a lendület, ritmus, az üfec, de úgy, hogy felállt a szőr a karomon. A legalkalmasabb társnak összehasonlítás véget a Questyle CMA12 Master ígérkezett, hiszen alapfunkcióiban ugyanazt tudja, tehát egy asztali DAC és fejhallgató erősítő, mint az RME Adidac 2. Ráadásul a Questyle-ba is egy AKM DAC chipet építettek, méghozzá egy AKM 4490-es DAC-ot. Egy korábbi részben már teszteltem ugye a Questyle CMA12 Mastert. Mindent mondtam volna a hangjáról, csak azt nem, hogy van egy meleg árnyalata. Ez most derült ki, hogy összehasonlítottam az RME-vel, hogy bizony-bizony egy-két fűtőszálat bekapcsoltak a CMA12 Masterban is. Azt mondanám, hogy a hangja egy kicsit tömegesebb, de ez nem azt jelenti, hogy több a basszus, több a mély, hanem az RME-hez képest van egy kis vékony zsírréteg a hangjában, ami nagyon kellemes hatású tud lenni, azonban ez a zsírréteg mindenhova beszivárog, még oda is, ahova nem kéne. Ezáltal egy-két részlet itt-ott homályosabb lesz, mosottabb lesz. Az RME-nél a részletek megrajzoltabbak, nyilvánvalóbbak. Mint amikor egy filmen feliratot készítesz, és a betűk mögé árnyalatot teszel, tehát árnyékolást csinálsz, vetett árnyékot. Jobban kiemeli a háttérből, ezáltal olvashatóbb, érthetőbb lesz. A legfőbb különbség azonban a kettő között az RME-nek a nagyobb dinamika tartománya. Ez pontosan hallani, hogy a Questyle-nál ott előtted a hangfal síkjában szólal meg, egy adott sávban zenél, kvázi egy karámban. Az RME ezt a karámot szétrobbantja, és sokkal szélesebb sávban, sokkal nagyobb amplitudóval zenél. Ezáltal pulzálóbb, ritmusosabban fog hangzani. Érdekesebb lesz, és megint csak kifejezőbb a hangja. Ha egy autós hasonlattal élhetek, akkor a Questyle legyen egy nagymotoros Gran Turismo, amiben benne van az erő, teljesítmény, de inkább utazik vele az ember. Az RME Adidac 2 egy kicsi sportkocsi, amit inkább vezet az ember, a vezetési élményért használod. Ugye minden hasonlat sántít valahol, de ha már autós hasonlatnál vagyunk, akkor az Adi 2 legyen egy Porsche 911, mert ugye a Porsche-ban az a zseniális a sportkocsik között, hogy hétköznapi városi felhasználásra is alkalmas, de ugyanúgy kimehetsz vele versenypályára is csapatni. Persze, amíg a Porsche a világ legjobb autója, az RME Adidac 2 nem a világ legjobb dakja, de legalább törekszik rá. Mindenképpen szólnunk kell még a beállítási lehetőségekről, élükön a parametrikus equalizerrel, a hangszínszabályzóval. Ez a másik szenzációs része a DAC-nak a hangján kívül. Ezzel az eszközzel, tehát ezzel a saját DSP-vel, digitális jelfeldolgozó processzorral egy olyan eszközt adnak az egyszerű hifista kezébe, amivel varázslatos dolgokat tud művelni. Szinte bármilyen kedvelt hangzást elő lehet vele állítani. Természetesen, akit ez nem érdekel, nem kötelező használni, de az arra fogékonyaknak ez egy komoly felfedező túrát jelenthet a hangzás alakításában.
Például nagyon tanulságos volt nekem, amikor ráraktam a Hi-Fi Man Sundarára a Harman Target görbét. Nagyon érdekes volt mind hangzás, mind frekvencia kiosztás tekintetében. De még beszélhetnénk a loudness funkcióról, hogy külön jobb és bal oldalra beállítható a hangzás, a különféle szűrőkről a hangjában. Egy szóval az RME Adidac 2 FS hangja fantasztikus, de ha még mellé veszed a beállítási lehetőségeket, plusz még megnézed, hogy mennyibe is kerül, akkor a kategóriában egy kis csodacsomaggal találod magad szemben. Köszönöm, hogy újra velem voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, hasznosnak találtátok, kérlek iratkozzatok fel, és nyomjatok egy like gombot. Amennyiben van megjegyzésetek ez ügyben, szívesen veszem, ha megírjátok. A viszontlátásra!